Szép napot kívánok mindenkinek a Jobbik hajózó osztály alapszervezete nevében. Legelőször énekeljük el nemzeti imádságunkat. Szeretném átadni a szót Óda Villának, önkormányzati képviselőnek, aki a lakossági konferenciát végez. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit a hajószóosztói Jobbik alapszervezete nevében. Itt a kampány szó szerinti előestéjén, ugye hivatalos kampány csak holnap kezdődik, de már most megtartjuk a rendezvényünket. Most nagyon rabolnám az időt, annyit szeretnék tájékoztatásul elmondani. Gondolom hallottak róla, hogy a kopogtató cédula rendszer megszűnt, ajánló aláírásokat, íveken fogjuk tudni gyűjteni holnaptól. És ezt a párt irodájában, Szilfák-Alja utca 20 szám alatti irodában tudják megtenni minden nap délelőtt 10 és 12 között, ami délután 4-5 óráig. És engedjék meg, hogy bemutassam önöknek a vendégeinket. Molnár János országgyűlési képviselő, vezető helyettese, mint Rigán István közvetünk országgyűlési képviselő. És át is adnám a szót Rigán István képviselőjelölt úrnak. Kedves vendégeink, tegnap egy csodálatos élményben volt részünk, ugyanis kampányító rendezvényen vettünk részt, ahol letettük a Szent Korona másolat előtt estünket. Ezt azonban tegnap leányék volt egy tragikus esemény, hiszen tragikus körülmények között elhunyt Koberti Tamás, Győr-Sopron megye 5-ös számú választókerületének jobbikos országgyűlési képviselőjelöltje. Arra szeretném kérni önöket, hogy 1 perces néma felállással adózzunk emlékének.
Köszönöm szépen. Hazugságok ipari méretű termelése, a hatalom eloldása az ellenőrzés pányvájából, sútba hajtott felelősség, intézményesített korrupció, maffia módszerek, demokrácia nélküli többpártrendszer, szociális válság, tömeges elszegényedés, munkanélküliség, eladósodás, kiszolgáltatott magyar gazdaság, dobravert ország, a független, szabad élet elfojtása, amelyre csak nézünk, adókkal megfojtott kisvállalkozások, sorsukból kilábalni képtelen, máról holnapra élő kiszolgáltatott kisemberek, 10 körmével hiába kapaszkodó, süllyedő polgárság. Nincs telenné kiszolgáltatottá tett emberek, akik nem mernek felszólalni és kiállni igazukért, mert a hatalomtól függ a másnapi megélhetésük. Hiába a NATO és uniós tagság, ez nem a nyugat és nem a 21. század. Ez a keleti élet és a múlt század, amit 20 év óta próbálunk magunk mögött hagyni, de újra és újra elér, körülfon és visszahoz bennünket. Kedves vendégeink, mit gondolnak önök? Ez az idézet kitől szólt? Ez egy kérdés volt, megadom rá a választ. Ez Orbán Viktor szájából hangzott el 2007-ben az Asztóriánál tartott Fidesz nagygyűlésen. Nem ismerős a helyzet. Ezek a forradalmi hevületükben arra használták fel a 4 évet, hogy csak a Fidesz. Csak a Fidesz. Ez volt a jelszavuk. Arra használták fel a 4 évet, hogy kiépítették klientúrájukat, megfogadták tanítómesterük, Kovács elvtársnak a mondatát, egy egész pályás letámadás. Ők arra használták fel a 4 évet, hogy bebetonozzák hatalmukat, arra használták fel a 4 évet, hogy a barátaiknak trafikokat, földeket szerezzenek, mérhetetlen becsvágyukban, mérhetetlen hatalmi vágyukban, területünkön is, a választókerületünkben is, helyi szinten kiépítették azt a csapatot, amelyik szolgai módon kiszolgálja őket. Az, hogy rend nincs az országban, azt már megszoktuk. Az, hogy nincs közbiztonság, már azt is megszoktuk. De valahogy az 1 millió munkahely kérdése úgy birizgálja az embernek a csőrét, hogy ők megígérték, hogy 1 millió új munkahelyet teremtenek. Hát ebből valami tényleg megvalósult, mert közmunkahelyeket teremtettek ugyan, de tudjuk nagyon jó, hogy mit ér a közmunka. Felteszem önöknek a kérdést, hogy ebben a választókerületben, tehát a régi választókerületben, a regnáló országgyűlési képviselő milyen beruházást valósított meg, ami munkahelyeket teremt, amely tartós munkahelyeket teremt. Tudjuk nagyon jó, hogy Hajdúszoboszló turizmusra épült város. Csodálatos helyen fekszik, a termálvíz adta lehetőségek kiaknázása kapcsán Hajdúszoboszló úgymond idézőjelesen virágzik. Vannak munkahelyek, sokan élnek a turizmusból. De önök szerint az egy lábon állás politikája jó politika? Nem hiszem.
Mire lenne itt szükség? Ugye az Alföld kellős közepén vagyunk. Csodálatos, aranykorona értékű termőföldjeink vannak. Csodálatos nyersanyagot termelünk. Akár a mezőgazdaságra gondolok, a növénytermesztésre gondolok, akár mondjuk a gyümölcs termesztésre gondolok. Ez a nyersanyag, ez a minőségi nyersanyag, amelyet megtermelünk, hová vándorol ki? Itt marad Magyarországon? Nem hiszem. Ezt a csodálatos nyersanyagot kiviszik az országból, ezt a minőségi nyersanyagot kiviszik az országból, a fejlett nyugat felé, aztán majd visszajön az értéktelen élelmiszer, a silány élelmiszer, amelyet nap mint nap megvásárolunk a multikban. És a multiknál megvásárolt élelmiszer tele van erre kezdődő tartósító anyaggal. Ahelyett, hogy itt területünkön felépítenénk az elmúlt 24 év alatt lerombolt élelmiszeripart, és magyar nyersanyagból magyar élelmiszert fogyasztanánk. Ez az ország, amely a csodálatos Kárpát-medencében fekszik, amelynek az adottságainál fogva egy paradicsomnak kellene lenni, ez az ország, sírnom kell, hölgyeim és uraim, sírnom kell, ez az ország most élelmiszer behozatalra szorul. Hát nem döbbenetes? Ez az ország, amelyik meg tudna termelni 30 millió embernek élelmiszert, ez az ország behozatalra szorul. A 24 év átka ül rajtunk, ül a magyarságán, ül a magyarságon, ezen az ősi népen, akik 12 évig regnáltak, és 8 évig regnáltak. Mit csináltak ezzel az országgal? Nem beszélve a hazaáruló MDF-ről, amelyik kiárusította az ország, amelyik megkezdte az ország kiárusítását. Mit csináltak ebből a gyönyörű országból? Hol van a kabai cukorgyár, amely több tízezer embernek adott munkát? Sehol. Szétrombolták az Európai Unió szárnya alatt. Mit hozott nekünk az Európai Unió? Hozott bécsi cukrászdát? Nem hozott. Hozott nekünk munkanélküliséget, hozott nekünk kivándorlást. Most ha megkérdezném önök közül, hogy a családtagjai közül van-e olyan, aki külföldön dolgozik, biztos lenne itt a teremben olyan. Ők vajon miért mentek külföldre? Mert annyira kalandvágyók voltak ezek a fiatalok? Vagy annyira szeretnek külföldön élni? Egy idegen testként? Mert a magyar sohasem fogadták be. A magyar mindig csak szolgaként fogadták be. A mi célunk az, hogy ebben a választókerületben is megvalósítsuk a vidékfejlesztést. Az, hogy a fiataljaink itt dolgozzanak, itt tervezzék meg jövőjüket. Mert önök szerint 47 000 forintból lehet családot alapítani? Zsiga Marcell szerint lehet. Ugye? Akkor jó meg lehet élni. És hullanak ki a csontvázak a szekrényből, ilyen Simonfélék. És önök szerint a kormányzó párt soraiban nincsenek ilyen csontvázak? Dehogy nincsenek. Önök szerint az a belügyminiszter, akit Pintér Sándornak hívnak, miért belügyminiszter még? Biztosan tud valamit. Miért titkosítanak 85 évre? És van itt rend. Hajdúszoboszlón még aránylag van rend, ugye? Elmondhatjuk. De közel van Hajdúszobát. Voltunk ott szórólapozni Hajdúszováton, és itt ül a barátunk, akire macsétával támadt egy rövidnadrágban kirohanó, sötétbőrű ember,
és megfenyegette a kibelezésével, mert az utcájába mert tévedni a barátunk. Itt most még van rend Hajdúszoboszlón, csak idő kérdése, hogy meddig van rend. Mert ha belegondolunk abban, hogy mit csináltak a koszovói albánok, ugye Koszovóban, 100 évvel ezelőtt 10% volt ott az albánok aránya, most megfordult, 90% lett, és kikiáltották Koszovót. Magyarországon is előfordul ez, csak ugye más lesz az országnak a neve. Tehát rendet, itt is rendet, mert itt is vannak lopások, csak nem olyan mértékben. Örvendjünk annak, hogy Szoboszló környékén is van földmutyi. Örvendjünk tehát, hölgyeim és uraim. Mert minden eszközt felhasznál ez a forradalmi kétharmad arra, hogy a hozzá közel állókat kistafírungozza. Mindent felhasznál, hogy földekkel ellássa, állami földekkel. Mindent felhasznál, hogy trafikokkal ajándékozza meg a barátokat. És most majd jön a nemzeti italbolt, nem sokára. Örülünk neki? Hát nagyon, mi nagyon örülünk neki. Örvendjünk tehát. Örvendjünk. Örvendjünk annak is, hogy Hajdúszoboszló tényleg egy fejlődő város. Pozitívat jön ki az adósságból. Többletet termel. Örvendjünk annak, hogy a szomszédvárban beruházásokat valósítanak meg a Hajdúszoboszló adófizető polgároknak a adójából. Örvendünk? Nagyon. Nagyon. Örvendjünk annak, hogy felelőtlenül gazdálkodó önkormányzatokat kárpótolt az állam gondolkodás nélkül a mi adóforintunkból. Örvendünk? Örvendjünk. Örvendjünk annak, hogy 1 milliárd forintot szán a kormány 2014-ben kórházfejlesztésre és holokauszt megemlékezésre, meg összesen 12,5 milliárdot. Örvendünk ugye ennek is. Csak ne legyünk betegek, könyörgöm. Ne legyünk betegek. Mert ha kórházba kerülünk, akkor jaj nekünk. Mert az 500 000, alsó hangon 500 000-re becsült, kalandvágyból külföldön ideiglenesen tartózkodó honfitársaink között ott vannak sajnos az orvosaink is. Ott vannak a tanáraink is. Ott vannak a tudósaink is. És mit gondolnak önök, hogy 500 000 magyar közül, ha megtalálja a számítását valamelyik honfitársunk, mennyi fog visszajönni az országba? Ez a második Trianon. Hölgyeim és uraim, a fiatalok kivándorlásával az a veszély áll fent, hogy a nyugdíjrendszerünk összeomlik. Nincs, aki itt adózzon. És ha nincs munkahely, akkor semmi sincs. Ha van munkahely, akkor minden van. A szakmunkások is kint vannak. Szakmunkások is kint vannak, nyilván. Köszönöm szépen a segítséget. Én most általánosságban beszéltem, kiragadtam példákat, de ők is kint vannak. Mert magyar szakmunkás, a magyar szakmunkaerő világhírű. Csak egy leépült országban, ahol nincs termelés, ahol az összeszerelő üzemek adta lehetőségek vannak, ahol minimál bérért tengődnek honfitársaink is, ezek kiviszik ezek a multik a hasznot, nem itt fejlesztenek. Magyar ipar nincs. Mire képezzük a szakmunkásokat? Vendéglátás. Rendben van. De ha nincs fizetőképes kereslet, akkor megkérdezem önöket, ha valakinek a nettó bére 90 000 forint vagy 100 000 forint, és elmegy egy vendéglátó helyre,
meg akar vacsorázni, 4 fő, 10 000 forint, hol van meg a lehetősége ennek? Hát nyilvánvalóan a rövid ital, meg utána még más is jön, hát nem, de a 10 000 forint egy kicsit durva, de akkor is ezzel el kell gondolkodni. Nem olyan durva. Ezzel el kell gondolkodni. Ha nincs munka, nincs adó, akkor miből fejleszünk? És kiket támogat a regnáló kormány? Annak örül, tapsikol, hogyha egy multit letelepszik, és még támogatja is milliárdokkal. A kis és közepes vállalkozásokra meg nem foglalkozik, és azok hoznák az igazi értéket. Minden áll. A helyi programokon elgondolkodva, az 5-ös számú választókerület problémáit felvázolva, nyilván sok minden szóba jöhet. De szeretném megadni a Volner úrnak is a szót, hamarosan, hogy ő speciálisan egy szakterületet kiragadva kielemezze ezt a problémát. Nyilván el lehet gondolkodni azon, hogy az a párt, amely 12 év alatt lerombolta az országot, az a párt, amely az utóbbi 4 évet nem arra használta fel, amelyre sokan biztatták, illetve bizalmat kapott, hogy az a párt megvalósítja a vidéknek a problémáját. Önök szerint ezek egytől fakadtak. Ezek berendezkedtek a váltógazdálkodásra. Ezek berendezkedtek a mutyira. Hogy szokták mondani? Egyik a másikat nem harapja meg, ugye? Holló nem veszik ki, nem válja ki a szemét. Mi nézzék meg a programunkat. Kimondjuk a problémákat, elmondjuk a problémákat, és 84 oldalon keresztül erre konkrét megoldást kínálunk. Ez a program megvalósítható. Ez a program a magyar vidéknek a programja. Mert vidék nélkül nincs főváros. Ezt kell megérteni, a vidéki emberek munkája nélkül nincs főváros. Tehát arra szeretném kérni önöket, hogy gondolkodjanak ezen a vitaindítón, és ha úgy gondolják, április 6-án a megfelelő rubrikába tegyék a Jobbik mellébe az X-et. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen képviselőjelölt úrnak, és most szólítom a mikrofonhoz Volner János, a Jobbik alelnökét, frakcióvezető helyettesét. Tisztelettel köszöntöm Önöket, Volner János vagyok, 45 éves közgazdász, jelenleg az országgyűlésben gazdasági területen dolgozom, a gazdasági bizottságnak vagyok az alelnöke. Értelemszerűen elsősorban gazdaságpolitikusként végzem az országgyűlési munkámat, másodszorban pedig, hát igaz, most már 20 évvel ezelőtt annak, hogy leszereltem a rendőrségtől, de van rendőri tapasztalatom is. Erről a szakterületről is néhány szót szeretnék majd szólni önöknek a fontosabb teendőkről, amik előttünk állnak. Megengedik, én azzal kezdem, hogy nagyon röviden fölvázolnám a politikai rendszer működését Magyarországon, mert ha az ember a rendszer működését megérti, akkor nagyon sok mindent megérthet. Ugye mi is történik jelenleg? Kialakult az országban egy kétpárti politikai váltógazdálkodás, volt két nagy tömörülés, a baloldal és a Fidesz, ami egymás között adta-vette a hatalmat, ugyanúgy, mint ahogy mondjuk az Egyesült Államokban a republikánusok és a demokraták. Hogy is működött ott a rendszer? Kormányoznak egy kicsit a demokraták, elhasználódnak az élen álló politikusaik, elegük lesz belőle az embereknek, és utána jönnek a republikánusok. Őket is megunják, a demokraták közben harcokat cserélnek, és visszajönnek utána. És gyakorlatilag Magyarországon is az elmúlt időszakban folyamatosan ez történt, a baloldal és a Fidesz egymás között csereben érte a hatalmat, érdemi változások azonban az országban sajnos nem indultak el, a helyzet csak romlott, az ország elszegényedett, most már több mint 3 millió ember él a létminimum alatt Magyarországon.
Ez lett a rendszerváltás óta eltelt 24 év eredménye. Ha megnézzük azt, hogy hogyan birtokolja ez a politikai berendezkedés a hatalmat, az is egy nagyon tanulságos dolog. Ugyanis mi történik? Kormányra jutnak adott esetben baloldali pártok, vagy kormányhoz jut a Fidesz, és elkezdenek ömleni a közbeszerzésből származó 100 milliárdok a különböző Fideszhez vagy a baloldalhoz köthető cégekhez. Most, amikor a Fidesz kormányoz, elsősorban a Fidesz közeli vállalkozások kapnak nagy pénzt, kisebb részt kapnak a baloldali vállalkozások. Amikor a baloldal kormányzott, akkor pont fordított volt a helyzet, megkapták a fideszesek is a maguk pénzét, de jóval több jutott a baloldali vállalkozásoknak. Mi változott? Ha megnézzük az összes nagy infrastrukturális beruházást, útépítés, vasútépítés, hídépítés, metróépítés, bármelyiknél azt látják, hogy kéz a kézben, békésen, a legnagyobb egyetértésben konzorciumi partnerekként működnek együtt a baloldali vállalkozások a Fidesz közeli vállalkozásokkal. Itt volt nemrég az offshore földgáz mutyi, ahol 50 milliárd forintot keresett egy cég azzal, hogy a rezsicsökkentésre rátelepedve a Magyar Villamos Művekkel egy állami tulajdonú vállalattal szerződést kötött. Egy lebonyolító cégként 50 milliárd forintot. Kik is álltak a háttérben? A Walliszt alapító üzletember Nagy György, ugye Bajnai Gordon a Wallishoz köthető ember, aki hosszú ideig vezette is ezt a cégcsoportot, ő maga a patásördög jelenleg, Nagy Györgyöt pedig ugye tipikusan egy baloldalhoz köthető vállalkozóként ismerhetjük. A másik oldalon Garancsi István, Orbán Viktor személyes jó ismerőse és barátja áll, ugyanabban a cégben üzlettársaként működnek együtt. Eltesznek 50 milliárd forintot egy állami céggel kötött szerződésből. Mi történik? Azt kell, hogy mondjam önöknek, semmi. Gazdagodtak. Szépen, békésen, üzlettársként, a legnagyobb egyetértésben. Orbán Viktornak természetesen esze ágában sincs ebben az esetben üldözni a baloldali mutyit, meg a politika közeli vállalkozásokat, üzlettársakként együttműködve eltették, hát azt kell, hogy mondjam, a rossz hír az önök pénzét. Mert itt most erről van szó, hogy ha 50 milliárd forintot kereshet egy állami céggel való szerződésen stratégiai földgázkészlet felhasználásából egy cég, az gyakorlatilag az önök pénzéből valósul meg. És akkor érti meg az ember, hogy marad ez a politika közeli gazdasági holdudvar a jelenlegi szerepében, hogyan uralkodhatnak kétpárti politikai váltógazdálkodásban ezek a nagy politikai tömörülések, ha az ember mellé néz annak, hogy mi is történik a pénzzel. Hogyan segíti ezt a pártközeli sajtó? Például bekapcsoljuk az ATV-t vagy a Hír TV-t, tipikusan ugye a baloldalhoz és a jobboldalhoz köthető sajtóorgánumokat nézzük, akkor azt látjuk, hogy hirdet bennük a Strabag, meg a Közgép, csak kérdezem én önöktől, hát akkor, amikor nekünk autópályát reklámoz, meg hídépítési tevékenységet reklámoz, mondjuk a Közgép a Hír TV-t. Hát önökkel már előfordult olyan, hogy ülnek tévé előtt vasárnap, látják a Közgép hirdetését a tévében, és azt mondják, hogy hát tényleg, hát építsünk már egy kis autópályát ide a kert végébe, vagy egy hidat legalább magunknak. Hát nyilván nem ez a lényeg ennek a dolognak, hanem ez, hogy ilyen módon csatornázzák bele a közpénzekből, a közbeszerzésekből származó milliárdokat a Fidesz médiabirodalmának a fenntartásába, azért, mert ez a médiabirodalom gondoskodik arról, hogy Orbánék hatalomban maradjanak, és természetesen ezeket az óriási pénzeket a Fideszhez köthető vállalkozások el tudják tenni. Ugyanez zajlik a baloldalon. Teljesen ugyanez a modell. Ugyanezeket a cégeket lehet ott is látni. A Közgép most már nem csak a Fidesz közeli sajtóban reklámozza magát, a Népszabadságban is. A Strabag is reklámozza magát a Fidesz közeli sajtóban. Egész egyszer kézkezetmus alapul működik a rendszer, ebben a mutyiban mindenki benne van, és bizony akkor érti meg az ember, hogy mit kellene változtatni az ország sorsán, hogyha ezeknek a dolgoknak egy kicsit mögé lát. Érdekes és tanulságos dolog volt, Szilágyi György képviselőtársammal megnéztük azt, hogy a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség, egy állami intézmény, hogyan osztja el a különböző gazdaságfejlesztési forrásokat. Itt ugyanis azt láttuk, hogy 21 milliárd forintot offshore cégeknek fizettek ki Orbán Viktorék ebben a kormányzati ciklusban. Az a kormány,
akinek a tagjai ellenzékből még arról beszéltek, hogy offshore lovagok vannak a baloldalon, emlékszünk talán rá, Simor András maga is egy offshore lovag, na hát, hogy fordulhat ilyesmi elő? Mert akkor, amikor az adatokat megnézzük, akkor azt látjuk, hogy Seychelle-szigeteken, Kajmán-szigeteken, Gibraltáron, klasszikus offshore helyszínekre bejegyzett vállalkozásoknak osztják el a közpénzt. 21 milliárd forintot találtunk ki. 3 részletben hoztuk nyilvánosságra a folyamatosan folyó vizsgálati adatokat. Az elsőről többé-kevésbé beszámolt a sajtó, hirtelen kijött, fölkapták, a másodikról már jóval kevesebben, a harmadik részlet, amikor 7,6 milliárd forintot találtunk meg, offshore cégeknek kiosztva, az már csak a Jobbikhoz közeli, a Jobbikkal szimpatizáló sajtóban jelent meg. Rengeteg személyes fenyegetést is kaptunk, én magam egy karaktergyilkos kampányt is kaptam az ATV részéről, ennek folyamányaképpen nem álltunk el ettől a dologtól, és érdekes módon a harmadik részletről, még egyszer, amikor 7,6 milliárd forintról számoltunk be, hogy ennyi offshore pénzt találtunk meg kiosztogatva, arról már senki nem számolt be, és egyszerű a magyarázat, el is mondták nekünk, azért, mert ebben a buliban mindenki benne van. Mert ezekhez a kérdésekhez a rendszerváltás óta senki nem mert hozzányúlni. Egész egyszer azért, mert a baloldalhoz köthető vállalkozások, a Fideszhez köthető vállalkozásokkal közösen hajtják végre ezeket a pályázati pénzekből történő meggazdagodást, a legnagyobb közbeszerzésekből történő meggazdagodást. Nincs érdekükben az, hogy kiborítsák ezt a bilit. Nagyon érdekes volt 2010-es országgyűlésben egy társalgás a fideszes elszámoltató biztos Papcsák Ferenc és az MSZP-s képviselő Józsa István között. Józsa István egyébként az, akinek a cége 6,7 milliárd forintnyi megrendelést kapott a Paksi Atomerőműtől. Amikor rátámadt Papcsák Ferenc Józsa Istvánra, Józsa István azzal válaszolt neki, jaj Feri, hát ne csináld már, hát 1000 éves barátok vagyunk, és akkor te most itt támadsz engem a parlamentben. Csak kérdezem én önöktől, hát vajon a Fidesz elszámoltató biztosa mennyire akarta elszámoltatni 1000 éves barátját? Mert ha az ember összejár valakivel, közösen tölti a szabad idejét, barátkozik vele, családi kötelékek fűzik össze, akkor ott valószínűleg nem nagyon lesz abból elszámoltatás, legalábbis az eddigi tapasztalatok ezt mutatják. És bizony, ha megnézzük az Orbán kormány tevékenységét, ott is azt láthatjuk, több volt az elszámoltatási kormány biztos, mint a nagyhal, akit sikerült elszámoltatni. Szöveg persze megvolt, a Budai Gyula minden héten a kamerák előtt nyilatkozott arról, hogy hány eljárás indul, aztán valahogy ezekből az eljárásokból soha nem lett semmi. Ugyanez történt a szocialisták idején is. Megadták az embereknek azt az illúziót, hogy ha sikerül leváltani az első Orbán kormányt, akkor majd jönni fog az elszámoltatás, olyan keményen el fogják a meggazdagodó fideszeseket számoltatni, hogy csak na, aztán röviddel később a nép az már üvegszemű Kellernek hívta azt az államtitkárt, aki az elszámoltatással foglalkozott, és a fideszesek vagyongyarapodását kutatta, mert nem sikerült semmit találnia. Persze lehetne, ha akarnák, de nem akarják, mert még egyszer mondom, közösen hajtják végre ezeket az ügyeket. És ugye azért fontos az elszámoltatás, mert ha a politikai elitet nem sikerül elrettenteni attól, hogy lenyúlja az ország pénzét, hogy a haveri köröknek ossza ki azt a pénzt, amit önök adófizetőként az államnak juttatnak, akkor az ország elszegényedik. Gondoljunk bele abba. Orbán Viktor elmegy a Millenárisra, megtartja nagyívű beszédeinek valamelyikét, ott van az összes fideszes értelmiségi csoport, professzorok, Battyányi köre, Széll Kálmán társaság és a többi, és egyetlen egy ember nem áll föl, és nem mondja neki azt, hogy kedves Viktor, szeretünk téged, a támogatásunkat élvezed, rád szavazunk, és erre biztatjuk a minket követő embereket, de amit a trafiktenderrel csináltok, hogy több tízezer embertől elveszitek az országban a megélhetését, és utána kiosztjátok a dohánytermékek forgalmazási jogát a fideszes haveroknak, az disznóság. És hogyha így fogjátok lenyúlni az ország pénzét, akkor megvonjuk tőletek a támogatást. Ez nem történik meg. Ugyanis a fideszes értelmiség elhajtott fejű szolgaként beáll Orbán Viktor mögé, és mivel a kormány részükre pénzt és pozíciót oszt, ezért befogják a szájukat. Nem töltik be azt a szerepet, amit normálisan egy értelmiséginek be kellene töltenie. Nem fogják meg.
Orbán Viktor kezét, és nem mondják neki azt, hogy Viktor, itt most meg kell állni, ez így nem mehet tovább. És sajnos erre az elmúlt 24 évre ráment az ország, elszegényedtünk. Érdemes megnézni a munkahelyteremtést. Mi is történik ezen a területen? 100 000 szám veszik föl közmunkásnak az embereket, érdemes megnézni azt is, hogy folyik le, megkeresi a munkaügyi központ a regisztrált munkanélkülit, azt mondják neki, hogy drága barátom, csodálatos ajánlatot adunk neked, 6 órában eljöhetsz hozzánk dolgozni, 38 000 forint nettóért. És utána elindulhat a középpolgári rét felé, mert hát ennyiből már el lehet, ugye. Én szerintem nem, de hát ez sajnos ilyen szempontból lényegtelen. Ha ez a regisztrált munkanélküli azt mondja a kormánynak, hogy hát köszönöm szépen, nekem 37 000 forint kevés lesz, visszautasítom ezt a csodálatos állás lehetőséget, akkor ezt az embert törlik a regisztrált munkanélküliek közül, egyel kevesebb a munkanélküli. Ha elfogadja az állást, akkor 2/4 csapásra a kormány, törlik a regisztrált munkanélküliek közül, egyel kevesebb a munkanélküli, és egyel több a foglalkoztatott. Hát egy kicsit szépül már is a statisztika. A kormány beszámol arról, hogy egyel több a foglalkoztatott, egyel több az adót fizető ember. Holott mi is történik? A közmunkásnak kiadja a pénzt, nem mi. Nem a mi adóforintjainkból folyik ez a statisztika hamisító buli. Hát dehogy nem. Én egyébként azt fájdalom, 9 évvel ezelőtt kiköltöztem Budapestről, és egy Pest megyei Tanyán élek. Jelenleg legközelebbi szomszédom olyan 300 méterre tőlem az erdő másik oldalán, jó néhányan közmunkáznak ott a környéken, beszélgetünk is egymással, Gyülő úton lakom, ahogy bemegyünk, ott 5-6 szomszédom is közmunkásként dolgozik jelenleg az önkormányzat, és elmondják, hogy hogy folyik ez a dolog. Behívják őket reggel, megállítják őket egy fóliasátorban, és a fólia sátorból, ahogy jönnek ki, kipipálják a neveket, hogy ki jelent meg, és utána azt mondják nekik, tessék hazamenni, mert nincs munka. Nem tudunk munkát adni. De ők már dolgoznak és adót fizetnek a statisztikák szerint. Annak, hogy semmi értelme nincsenek a statisztika manipulációra, annak szerintem minden normális ember rá tud jönni. Az is egy érdekes dolog, hogy mennyire nem történik érdemi gazdasági tevékenység. Tessék belegondolni, abban Rigán István barátom beszélt arról, hogy a mezőgazdaságot föl kellene virágoztatni. Van sok 100 000 munkáskezünk, akit jelenleg közmunkásként alkalmaznak, elsősorban ezek alacsonyan képzett, vagy éppen teljesen képzetlen emberek, de vannak már szakmával rendelkezők, sőt, diplomások is közöttük. Joghíján elfogadják ezt az állás lehetőséget. És hiába jó agráradottságokkal rendelkező ország, Magyarország, hiába vannak szorgalmas munkáskezek, a kettő nem talál egymásra. Nem az, hogy a mezőgazdaságban helyezzük el ezt a sok embert, és adunk nekik értelmes termelő munkát, mert ha egy jobbik kormány lenne, akkor ezek az emberek saját maguknak, a családjuknak megtermelnék a szükséges élelmiszert. A helyi közétkeztetésben, az óvodában, iskolában, bölcsödében, hivatalokban felhasznált élelmiszert szintén ezek a közmunkások megtermelhetnék. Hogyha biológiai termelésre állítanánk át a magyar mezőgazdaságot, szinte korlátlan mennyiséget a nyugat-európai piacra el lehetne ezekből a termékekből helyezni. Ha Magyarország megbízható partnere lenne a keleti országoknak, például Oroszországnak, ki lehetne vinni ezeket a magyar mezőgazdasági termékeket Oroszországba, szinte korlátlan mennyiségben. Én jelenleg egyébként a Szentpétervári Egyetem doktori képzésére járok, nagyon sok orosz üzletemberrel, különböző funkcionáriussal társalgok, és bizony ott még emlékeznek a Globus konzervre, nosztalgiával emlegetik a magyar élelmiszereket. Hát erre alapozva el lehetne azt érni, hogy ismét föllendüljön a magyar mezőgazdasági kivitel, de erre semmilyen értelmes foglalkoztatás politikai célja a kormánynak nincs. Jelenleg ugye itt is az történt, az állami földbérleti pályázatok lejárnak, elveszik nagyon sok jelenleg gazdálkodó embertől a föld megművelésének a lehetőségét, és kiosztják a fideszes haveroknak. Az ország földterületeinek, a földbérleti pályázatokban kiosztott földterületeinek 10%-át Felcsút polgármestere Mészáros Lőrinc kapja meg. Teljesen véletlen vagy? Teljesen véletlen az is, hogy az ország legbefolyásosabb üzletembere Orbán Viktor kollégium viszonylatása Silicska Lajos. Nem esetleg arról van szó, hogy itt egy nagyon jó szervezet, a politikával összefonódott gazdasági háttérudvar működik és gazdagszik.
Az ország meg sajnos én azt látom, hogy döbbenetes mértékben elszegényedik. Akkor, amikor például mi fölvázoltuk a mezőgazdaság megmentésének lehetőségét, akkor számos olyan emberrel egyeztettünk, szakmai tanácsokat is kaptunk tőlük, akik ezen a területen nagyon profik, adott esetben cégvezetők, egyetemi professzorok, és nagyon jó tanácsot tudtak adni, működő nyugat-európai gyakorlatból vett példákkal tudták azt igazolni, hogy hogyan lehet önellátó Magyarország, hogyan tudja jobban kihasználni a lehetőségeit. Az egyik barátom például egy Göteborgi Egyetemen professzor, Németi Sándornak hívják ezt az urat, ő például elmondta azt, és meg is mutatta gyakorlati példákon keresztül, hogy mezőgazdaságban mennyi energiát lehetne termelni. Gyakorlatilag Svédországban, ami sokkal zordabb mezőgazdasági adottságokkal rendelkezik, mint Magyarország, falvak leválnak az országos áramhálózatról, azért, mert önellátóak energiából, mert megtermelik maguknak. Ha mondjuk van egy sertéstelep, akkor a sertéstelepen biogázt fejlesztenek a sertéstrágyából, biogázból áramot állítanak elő, helyben pedig a falu ellátja magát árammal, nem kell kívülről vásárolnia. Jóval nagyobb lehetne a mezőgazdasági jövedelmezősége például ezekkel a lehetőségekkel. Ha az élelmiszeripart, ami a rendszerváltás óta gyakorlatilag megszűnt, tönkrement, eladták külföldieknek, sikerül föltámasztani, munkahelyeket létrehozni, jó minőségű élelmiszerekkel el lehetne árasztani egész Nyugat-Európát és Oroszországot úgy szintén, mert vevők volnának erre. Gondoljunk bele például az ipar területén. Mi történt? Mennyi mindent gyártott ez az ország? Buszokat, vonatokat, orvosi műszereket, híradástechnikai eszközöket, nagyon sok mindent. Önállóan képesek voltunk mi magyarok megtervezni. Megvolt a szakmunkás gárda ahhoz, hogy nagyon jó minőségben le tudja ezt gyártani, és nem csak a KGST-n belül tudtuk értékesíteni ezeket a termékeket, hanem a jó ár-érték arányok miatt szerte a világon nagyon sok helyen. Ugyanezt szeretnénk most is. Tessék belegondolni abba, amikor például Vitézi Dávid, a miniszterelnök 25 évesen kinevezett unokaöccse, ugye a BKK élén áll jelenleg, az ország egyik legnagyobb vállalatát vezeti pályakezdőként, azért nem rossz teljesítmény, valljuk meg őszintén. 150 darab csuklós autóbuszt vásárolnak Budapestre, és természetesen nem a magyar döglődő buszgyártást mentik meg, nem azt akarják, hogy megóvjuk azt a mérnöki tudást, a szakmunkások tudását, egybe tartsuk azt az ipari kultúrát, ami a buszgyártás területén kialakult Magyarországon, hanem Mercedes autóbuszt vásárolunk, mert a Mercedes autóbusz kell nekünk, nem a magyar gyártású természetesen. És ha belegondolnak ebbe, ha folyamatosan ilyen dolgokon elmegy az ország pénze, ha a saját állama nem kedvezményezi a magyar vállalkozásokat, és nem a magyar munkahelyek megmentéséhez járul hozzá, persze, hogy elszegényedünk. Na, hozzáteszem, a nemzeti szintű retorika által meghallgatják Orbán Viktort, a nemzeti érdekek érvényesítéséről beszél, arról, hogy ő mennyire keményen hajlandó az Európai Unióval ütközni, de ha megnézzük, hogy milyen ügyekben ütközött az Európai Unióval, csupa olyan kérdést látunk, ahol a Fidesz a saját hatalmát akarta bebetonozni. Hogy alkotmánybírónak ki lehessen fideszes országgyűlési képviselőket nevezni, hogy az Országos Bírói Hivatal elnöke Handó Tünde lehessen egy fideszes Európa parlamenti képviselőnek a felesége, hogy el lehessen foglalni, fel lehessen számolni a költségvetési tanácsot, és a helyére a Fidesz által kinevezett embereket lehessen betenni, hogy el lehessen foglalni a Nemzeti Bankot, hogy az állami számvevőszék élén egy fideszes országgyűlési képviselő legyen, kivel még 2010-ben együtt tettünk esküt az országgyűlésben, a megalakuló ülésen rögtön. Hát erről szóltak az ütközések. Folyamatosan ilyen ügyekben konfrontálódott az Orbán kormány az Európai Unióval. És érdekes módon nem például a devizahitelesekkel kapcsolatban csapott össze Orbán Viktor az Európai Unió képviselőivel. Gondoljunk bele, családtagokkal együtt közel 4 millió ember van, csak a jelzálog alapú lakáshitelekkel eladósítva, devizahitelek formájában. Ez is egy érdekes dolog. A kormány például nagyon felelőtlen, ugyanis akkor, amikor az emberek fölvették a devizahitelt, belekalkulálhatták azt, hogy lesz árfolyamváltozás. Fölfelé és lefelé is változhat az árfolyam. Egyet nem kalkulálhattak bele, hogy a kormány
hagyni fogja azt, hogy a bankszektor az eredetileg 5% körüli kamatszinten fölvett hiteleket meg fogja emelni 11%-ra, miközben a svájci frank alapkamata leesik az eredeti kamatszintről 0,25%-ra. Hát nincs olyan reálgazdasági magyarázat, amivel ezt a gaztettet igazolni lehet. És bizony ezt magának, Orbán Viktornak kellene elmondani az embereknek, hogy kérem, az árfolyamváltozásból valamennyit bele lehet kalkulálni, majd erre is kitérek, de a kamatok megemelése az nem működik. És ha belegondolnak, mi történik? Van egy több ezer milliárd forintos profit éhséggel rendelkező bankszektor, aminek a kormánya odalöki a magyar népet, és azt mondja a bankoknak, hogy hát kérjetek tőlük, amennyit akartok. És több mint kétszeresére emelkednek a hitelek kamatai a felvételkori szinthez. És nincs rá magyarázat, hogy miért. És folyamatosan megy a labdázás közel 4 millió emberrel. Jaj, hát most a kúria nem dönt, mert a kúria az éppen az Európai Unió felé továbbítja a kérdést. Az Európai Unió visszaadja a kúriának, a kúria meg a kormány egymástól várja a megoldást. Kérem, kétharmaddal kormányoz Orbán Viktor kormánya. Itt nincs kire várni. Az alkotmány teljesen önállóan képesek voltak újraírni. Akkor a devizahitelesekkel miért nem kezdenek semmit? És azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos a devizahitelesek problémája mindannyiunk problémája, mert mi például látva azt, hogy a hitelek mögött csak 5. részben áll ténylegesen devizafedezet, mi felvételkori árfolyamon szeretnénk forintosítani a devizahiteleket, és ezt az egyoldalú kamatelelést, amit a bankok teljesen indokolatlanul végrehajtottak, ez visszamenőleg kártérítésben részesítenék a devizahiteleseket, azért, mert ezt a pénzt jogtalanul szedték be tőlük. Ez lenne az egyetlen olyan lépés, amit egy erkölcsileg, szakmailag magasabb szinten álló kormány végre kellene, hogy hajtson a devizahiteles problémát illetően. Mert amíg ezek az emberek el vannak adósodva, adósrabszolgaságban vannak, a bankoknak adják a pénzüket, addig nyilvánvalóan nem lesz felemelkedés. Az is egy érdekes dolog, hogy mi történik a rezsicsökkentésben. Ez ugye egy politikai sláger téma jelenleg. Én például, most a saját példámat hozom, de érdemes mindenkinek megnézni a 2010-es számláit, ha még megvannak. De azt látom, hogy a helyi önkormányzati céghez 2010-ben beszállítottam a háztartási hulladékot, anyán élő ember vagyok, tehát hozzám nem járt ki senki, nekem kell elvinni. Beszállítottam a háztartási hulladékot, ehhez képest 2013 elején kétszer annyit fizetek a hulladéklerakásért, mint amennyit korábban. A különbség annyi, hogy most ebből a kétszeres árból 20% rezsicsökkentés van. Hát nem csodálatos. Egész évben persze többet fizetek, nem is kicsit, de 20%-kal csökkent a rezsi. Nem mondhatom, hogy nem csökkent, hiszen mondjuk a tavalyi évvégi árhoz képest csökkent. A 2010-eshez képest meg másfélszer annyit fizetek. Hát ez így megy. Az is egy nagyon érdekes dolog, hogy amikor megkapjuk például az áramszámlát, törvényi erővel kötelezik a szolgáltató cégeket arra, hogy tüntessék föl a rezsicsökkentés összegét. Rajta van szépen kimutatva, hogy akkor tessék megnézni, kedves magyar polgárok, ennyivel csökkentettük önöknek a rezsit. Nem csodálatos? Másik oldalról megfizetjük Európa legmagasabb áfakulcsait 27%-kal, és hozzáteszem azt is, hogy az önkormányzati távhőcégeknek a rezsicsökkentésből eredő veszteségek miatt 52 milliárd forintot az adófizetők pénzéből kompenzálnak. Most akkor kinek a pénzéből folyik itt a rezsicsökkentés? Nem mi fizetjük meg az árát esetleg? Hát ha az adófizetők pénzéből kompenzálni kell a veszteségeket, akkor mi vagyunk a teherviselői a rezsicsökkentésnek, azok, akik adót fizetünk. Az is egy érdekes dolog, hogy fenntartható-e vajon ez a rezsicsökkentés? A jelenlegi formájában ugyanis nem. 4 magyar erőmű fejezte be a működését. Rövid idő alatt, 1 éven belül 4 magyar erőmű zárt be, mindenhonnan dolgozók százait az utcára tették, mert veszteségesek lettek, mert nem éri meg Magyarországon áramot termelni, a külföldi áram behozatala drámai mértékben emelkedik. Erről nem beszélnek Orbán Viktorék, de 12%-át importáltuk a Magyarországon felhasznált árammennyiségnek. Még 2010-ben 12%-ot, jelenleg több mint 27-et importálunk.
gyakorlatilag rámegy a magyar energetikai szektorra, ami most zajlik. Rövid távon az emberek persze annyit látnak, hogy hát csökken a rezsi. Másik oldalon 39%-kal több fogyasztást terhelő adót szednek be Magyarországon, mint 2010-ben vezettek. 39%-kal többet. Nem csak az áfára kell gondolni, hanem olyan egzotikus adónemekre, mint amilyen a népegészségügyi adó, chipsadó néven ismert, jövedéki adók tömkelegét emelték, és gyakorlatilag folyamatosan mindenben megdrágítják Magyarországon az életet, ellehetetlenítik a megélhetést. Az is érdekes megnézni, hogy hogyan kezelik a munkanélküliséget, illetve hogyan kezelik a különböző szociális problémákat az adórendszeren keresztül. Bevezetik az egykulcsos adórendszert, bizonyítható, a századvég mutatói teszik közzé maguk azt a tanulmányt, amely leírja, hogy az emberek 80%-a számára a rezsicsökkentés az egykulcsos adórendszer bevezetése adóemelést okozott. Adóemelést. 20% jó járt vele. A legfelső 10% járt a legjobban. Ők 511 milliárd forintot kapott, 10%-nyi munkavállalók 511 milliárd forintot kapott az egykulcsos adórendszer bevezetésével. Az alacsonyabb jövedelműeknek persze nő az adóterhelése, Orbánékat ez sem érdekli, aki például a tavalyi minimálbért bruttó 94 000 forintot keresett meg, az 11 000 forintnál magasabb összeggel többet vihetett haza még az egykulcsos adórendszer bevezetése előtt ugyanekkor a jövedelemből, mint most. Kérdés az, hogy egyetérthetünk-e egy olyan adórendszer bevezetésével, ami az alacsonyabb jövedelmű emberektől elvesz, azért, hogy a legmagasabb jövedelmű embereknek több legyen a pénze. Én ugyanis ezzel nem tudok egyetérteni, nem tartom igazságosnak, és gazdaságilag is látható, hogy nem működik, mert ezt a gazdasági élénkítő hatást, amit még Matolcsy György vizionált, az egykulcsos adórendszer bevezetése nemes egyszerűséggel nem hozta el. A Jobbik ehelyett termeléstámogató adórendszert állítana föl Magyarországon, mert az országnak az az egyetlen reménye, hogy a magyarországi termelés, a termelő szektorok erősödjenek meg. Az ipar, a mezőgazdaság és a turizmus. Ez a három pillér, ahova mi koncentrálnánk az adóbefizetéseket, az adókedvezményeket, és adott esetben ezeket szeretnénk föllendíteni. Azért, mert termelő munka, termelő beruházások nélkül ez az ország nem jön ki a jelenlegi helyzetéből. Nem attól lesz több munkahely, hogy a legmagasabb jövedelmű munkavállalóknak, annak a bizonyos felső 10%-nak 511 milliárd forinttal többet adunk. Ezt a pénzt be kell szedni. Az államnak nem volt tartaléka. Ez beszedi a adókat. Beszedi a gazdaságból. És bizony ezen a helyzeten változtatni kellene. Nagyon fontos az is például, hogy 7 nagy gazdaságfejlesztési tervünkre alapozódik a 2014-es választási program, abból az egyik pillér az egészségturizmus fellendítése Magyarországon. Ugye itt a térségben ez egy kiemelten fontos ágazati probléma, illetve kérdéskör. Ugye azt kell látni, hogy a wellness és balneó turizmus az most már egyre kevésbé bír a külföldiek előtt vonzerővel önmagában. Elsősorban az orvosi szolgáltatásokra épülő egészségturizmus az, ami képes nagy tömegeket vonzani. Ez egyébként úgy ölt testet, hogyha mondjuk eljön egy házas pár, adott esetben wellness turizmus keretén belül Hajdúszoboszlóra, akkor 10 000-es nagyságrendben költ pénzt. A fogászati szektor például, ami az egészségturizmusnak az orvosi beavatkozással működő részét öleli föl, az átlagosan egy embernél 1 millió forintot hoz egy beutazó esetén. Jóval nagyobb összeget. És ezért mondja azt a Jobbik, hogy itt elsősorban az egészségturizmushoz, a meglévő wellness turizmushoz kapcsolódóan az orvosi szolgáltatásokat kell fejleszteni minél magasabb szintre, azért, mert ez egy óriási, folyamatos, nagymértékű fejlődés előtt álló ágazata a világnak. Gondoljunk abba bele például, hogy ott, ahol az állam nem avatkozott be a gazdaság működésében, azt mondta, hogy kedves magyar vállalkozások, oldjátok meg, ahogy szeretnétek, a fogászati turizmus területén Magyarország Európa piacvezetője. Ezt kevesen tudják. A fogászati turizmus területén a magyar fogorvosok tudják a legtöbb vendéget idehozni. És abba gondoljanak bele, 65-70 ezer ember érkezik fogászati turizmus keretén belül Magyarországra,
és ebből 80 milliárd forint bevétel származik. Csak ebből az egyből. Ezt a számot egyéb turisztikai ágazatokban meg lehetne többszörözni. Óriási tartalékaink lennének, csak ehhez tudatos gazdaságfejlesztési program szükséges. Mi letettük a 2014-es gazdaságfejlesztési program 7 nagy gazdaságfejlesztési terveinek egyikeként az egészségturisztikai programrészt, ami kifejezetten erre az ágazatra fókuszál és megoldást nyújt ezekre a problémákra. És tessék belegondolni abba, hogy miközben a magyar fogorvosok piaci alapon, üzleti versenyben elsők tudnak lenni Európában, a közben, a közegészségügyben, ugyanezen a területen, fogászat területén, Európában a legrosszabb mutatókat tudjuk magunkénak, Magyarországon a legmagasabb a szájüregirákban elhalt emberek aránya, itt a legtöbb a fogatlan, mert egész egyszerűen nincs ennyi pénzük az embereknek, hogy megfizessék a fogpótlás költségét. Az is egy nagyon fontos jogikus javaslat volt, hogy mi Magyarországon ingyenessé tennénk a fogpótlásokat, azért, mert egész egyszerűen így nagyon sok ember gyakorlatilag belehal, fogatlanná válik, egészségtelen életmódot folytat, és ezen valahogy változtatni kell. Az is egy érdekes dolog, kicsit tovább haladva itt a programismertetéssel, hogy a rendvédelem területén mi történik. Ugye, ahogy itt elhangzott, Hajdú-Szoboszlón még istenes a helyzet, itt tényleg olyan nagy problémák nincsenek, de számos olyan része van az országnak, ahol gyakorlatilag megszűnt a közbiztonság, ahol az állam kivonult a rendfenntartásból és átengedte a terepet a bűnözőknek. Ugye itt volt például az én saját választókerületemben, én Cegléd mellett lakom, egy olyan eset Cegléden, hogy cigány emberek rátámadtak magyarokra tömegesen, a rendőrség heteken keresztül semmit nem csinált, sőt a magyarokat megzártak, az interneten keresztül megszervezték magukat az emberek, oda mentek 400-an az ország minden részéről magyarok, hogyha a rendőrség ennyire szerencsétlen, ennyire tehetetlen, akkor meg fogják ők védeni a magyarokat. A rendőrség nagy létszámban kivonult, 70 állig felfegyverzett rendőr biztosította a rendet, a magyarokat vették körbe, hát na náhogy őket, és akkor, amikor oda mentem a ceglédi rendőrkapitányhoz, kérve azt, hogy menjünk át a túloldalra, nézzük meg, hogy a cigányok oldalán mi a helyzet, akkor bizony azt tapasztaltam, hogy odaérve 30 cigányembert láttam közterületen állva az élet legszükségesebb kellékeivel, úgy, mint szamurájkard, baseballütő, vascső, karó. Mondom a rendőrnek, a rendőrkapitánynak, hogy hát ugye ön is ugyanazt az adást nézi, mint én, mert az én tévében most egy krimi megy. Megnyugtatott, hogy persze Volnerő, hogy ne látom én is. Mondom, akkor itt van 70 rendőr, itt van 30 törvénysértő ember, el kéne járni velük szemben. Ó, hát Volnerő, nem akarok én bonyodalmat. Mondták, hogy számomra nem bonyolult az ügy. Hát itt van a törvénysértés, itt van a rendőrség a helyszínen. Tessék eljárni a rendmúltókkal szemben. Hát a rendőrség konfliktus kerülő magatartást tanúsított, nem intézkedtek ezekkel az emberekkel szemben, elviselték a törvénytelenséget, és tessék belegondolni abba, hogy mondjuk egy ceglédi ember, de ez az ország számos más helyén megtörténik. Mit lát? Ő azt látja, hogy a város szélén, a település határát jelző tábla melletti bokorból trafipaxoznak a rendőrök, elbújnak oda, és ha 50 helyett 62-vel megy, akkor megbüntetik 30 000 forintra. Őt megbüntetik. Ezeket az embereket meg nem. Persze, hogy így nincs tekintélye a rendőrségnek. Ugye az egy nagyon fontos programpontunk, hogy a csendőrséget visszaállítanánk Magyarországon, ami a két világháború közti Magyarországon kimagasló eredményességet produkált, olyannyira, hogy ide jártak a világ minden részéről a rendfenntartó egységek tanulmányozni a csendőrség szolgálatszervezési módszereit, személykiválasztási rendszerét. Ugye az az egyik alapkérdés, hogy kiből lehet egyáltalán a rendfenntartására alkalmas ember. Fizikailag, szellemileg egyaránt legyen alkalmas. Sajnos ezen a próbán a mai rendőrök javarésze elvérzik. Legtöbben mind a két szempontból szerintem, vagy nagyon sokszor, legalábbis ezt lehet látni. És bizony akkor, amikor nincs alapos válogatás, amikor, ugye tegnap is így fogalmaztam, meg pont a jogikus kampányító nagygyűlése, hogy 50 kilós rendőrök remegnek szembe a 120 kilós kigyúrt bűnözőkkel. Ebben az esetben mindenről lehet beszélni, de arról nem, hogy a rendőrségnek tekintélye van. Nem következetes,
nem tud megfelelő hatékonysággal föllépni, és bizony ebben az esetben mi azt mondjuk, hogy zéró toleranciát a bűnözéssel szembe, egy szigorú, de törvényes fellépésre van szükség. Önfenntartó börtönöket állítanánk föl azért, hogy azokat, akik mondjuk egy személy vagy vagyon elleni bűncselekményt elkövettek, munkára fogjuk, munkával szocializáljuk őket, és megtermeljék legalább a fogvatartásuk költségeit. Megerősítenénk a magyar gárdát. Az is egy nagyon fontos különbség köztünk és Orbán Viktorék között, hogy ők azt mondták a gárdistákra, hogy a magyar gárda tagjai egyenruhás bűnözők. De azok, akik egyébként a saját pénzükből, a saját szabadidejük feláldozásával elmennek járőrözni, bűnözők tömkelegét érik tetten fogják el és adják át a hatóságoknak, ezek az emberek egyenruhás bűnözők. Hát mi nem így gondoljuk, mi pont fordítva gondoljuk. Azok ártanak jelenleg az országnak a legtöbbet, akik az ilyen hazafiakat, azokat, akik felelősséggel tesznek az országért, bűnözik. Nagyon fontos program volt az is például, hogy kémiai kasztrálást vezetnénk be azoknál, akik nemi erőszakot vagy különböző pedofil cselekményeket követtek el. Tessék belegondolni, gyermekeket, nőket erőszakolnak meg szinte nap mint nap. Az az ember például, aki Nyerges Zoltán névre hallgat, ugye Páva Zsolt fideszes polgármesternek a lányát erőszakolta meg, egy cigány ember egyébként, 16 éves volt, amikor először megtámadott egy nőt, brutálisan összeverte, arcát, orrát, állát eltörte, kidabolta és megerőszakolta. Elfogták, bezárták, ha jól emlékszem, 2 héttel később, a kiszabadulását követően egy nőt brutálisan megtámadott, összevert, kirabolt, megerőszakolt. Megint elfogták, megint bezárták, és harmadjára Páva Zsolt lányával történt meg ugyanez az eset. Ez az ember 38 éves lesz, ha kitölti egyáltalán a büntetését, és nem kap kedvezményt, mint amit szoktak, hozzáteszem, 38 éves lesz, amikor ismét köztünk fog járni. Fogják engedni. És tessék megmondani, van a teremben olyan, aki úgy gondolja, hogy ez az ember 38 évesen a börtönkapun kilépve becsületes és törvénytisztelő polgára lesz az országnak? Van önök között olyan, aki hisz ebben? Mert én megmondom őszintén, nevezzenek előítéletesnek. Én nem hiszek benne. És ezekre az esetekre mondjuk azt, hogy ettől az embertől elvennénk azt a lehetőséget, hogy még egyszer így járjon el. Ezt az embert mi kémiai úton kasztrálnánk, azért, hogy ne tudjon embereket megerőszakolni. Ezt az embert élete végéig nyomkövető viselésére köteleznénk, azért, mert akkor tudja, hogy mindig nyomon lehet követni a mozgását. Mindig tudni fogjuk, hogy merre jár. Ha egyszer ki is jön a börtönből, akkor is mindig tudni fogjuk. De megjegyzem, egy ilyen eset az, amire azt mondjuk, hogy a 3 csapásnak már be kéne tartania az élete végéig a rács mögött ezt az embert. Nem kéne kiengedni, mert egyszerűen nem érdemli meg ezt az esélyt. És ezek azok a kérdések, amelyekben én azt gondolom, hogy igen, meg lenne az előrelépés lehetősége. Saját lakóhelyemen is sajnos azt látom, hogy a közbiztonság alkalmi jelleggel működik, egyébként gyakorlatilag megszűnik, az emberek magukra vannak hagyva, és ha belegondolnak, azért óriási a kár, mert ahol fölüti a fejét a bűnözés, ahol tömegessé válik a bűncselekmények elkövetése, oda nem települnek be a cégek sem. Ott nem jönnek létre munkahelyek, sőt a meglévő munkahelyek is menekülnek onnan. Ott elértéktelenednek az ingatlanok, elmenekülnek a fiatalok, a középkorúak, a kicsit is tehetősebbek, és a szegény nyomorgó magyarok maradnak magukra, azokkal a nagyon sokszor cigány bűnözőkkel, akik őket egyre nagyobb számban kifosztják. Most ez egy olyan kérdés, amit egészen biztos, hogy változtatnunk kell, következetesen, szigorúan, a becsületes törvénytisztelő polgárok oldalára állva a bűnözőkkel szemben. Más esélye Magyarországnak nincs arra, hogy elinduljon a szemjövő felé. Ha megengedik, én röviden válaszolnék 1-2
két kérdésre, aztán elnézésüket kell kérnem, csak Baktalórák háza felé tovább kellene, hogy induljak majd, mert egy lakossági fórumon fogok kezdődni. Ha esetleg kérdésük van hozzám, akkor azt kérem, hogy tegyék föl. A későbbiek folyamán pedig István így fog maradni majd a helyszínen, és minden kérdésre válaszol, ami esetleg nem hozzám érkezik, olyanokra is. Tessék kérdezni bátran. Igen. Petrics József vagyok. Azt szeretném megkérdezni a közmunkaprogrammal kapcsolatban. Hát először is ez egy zsarolás volt, ezt szerintem aki benne van mindenki tudja, mert nem megkérték, hanem fenyegetően berángatták az embereket, nem is ez a lényeg. A feleségem is benne van ebbe a programba. Ő ugye 26 év háziasszonyi teendő után most répát pucolni tanul, mint konyhai kisegítő, nem is ez a probléma. Azt szeretném én megkérdezni, hogy jó-e az információm, hogy az állam pénzt biztosított-e így regionális részen arra, hogy ezeknek az embereknek a tanulmányai folyamán munka és védőfelszerelést biztosítsanak. Mert jelen pillanatban megkövetelik majd a vizsgán is, hogy fehér ruhatát, ami oda kell, abba vegyenek részt. Én úgy tudom, hogy a munkáltatónak kötelessége a védő és munkaruha biztosítása. Így van. Hadd válaszoljak önnek a kérdésére. Először is engem meg kell, hogy mondjam, fölháborít az, ahogy a kormány a közmunkásokról beszél. Én például megkérdeztem egyszer Orbán Viktort a parlamentben, hogy mi a helyzet ezen a területen, és úgy festette le a közmunkásokat, mintha mindenki írástudatlan, írni, olvasni nem tudó félanalfabéta lenne, akit meg kell tanítani egyáltalán arra is, hogy hogyan használja az angol WC-t. Tehát elképesztő választ kaptam erre a felvetésre. Nyilvánvaló, hogy nem erről van szó, hogy a környékünkön is azt látom, hogy tényleg szakmával rendelkező, sőt diplomás emberek elmennek közmunkásnak, mert képtelenek annak elmenni. Az is egy nagyon fontos kérdés, hogy ha vajon a kormány miért kötelezi a vállalkozókat arra, hogy minimálbért fizessenek, ha ő maga nem hajlandó arra, hogy mondjuk legalább a minimálbért kifizesse egy közmunkás részére. Hát hogy van akkor itt egyenlőség az országban a foglalkoztatás feltételeiben? Egyébként erre a kérdésre konkrét válasz az, hogy elvileg járnak minden, ami normális esetben a foglalkoztatásáért kellene, hogy járjon. A mi környékünkön például én a közvetlen szomszédom, aki az erdő másik oldalán lakik, egy olyan házaspár férj, az villamosvezető volt a BKV-nál, tönkrement a gerince, nem kapott munkát, felesége ápolónő, szintén nagyon kis pénzből élő emberek elveszítették a pesti panellakásukat, amit devizahitelesként fizettek, kiköltöztek egy tanyára, amit 1.200.000 forintért vettek. Tragédia, ami történt az életükben, de nem akarok ebbe belemenni, tényleg borzasztó. Ő náluk például az van, hogy közmunkásként dolgozik jelenleg a férj, és még a vizet sem biztosítják náluk, akkor, amikor kiviszik őket, és 30 fok fölötti hőségbe kell, hogy dolgozzanak. Megállítják őket egy mező közepén, tessék itt a metszőolló, az akár sarjadékokat lehet vele kivárni. És ezek vidéken élő emberek nem ostobák, hát tudják jó, hogy levágja az akácnak a kisarjat veszélyét, fél év múlva ugyanakkor áll nő. Semmi értelme a munkájának. És jelenleg sajnos én azt látom, hogy nem értelmes termelő munkát adnak, amiből következne mondjuk egy magasabb munkabér, hanem ilyenekkel gyakorlatilag megnehezítik ezeknek az embereknek az életét. Pontosan. Pontosan. Köszönöm szépen a válaszát. Fontos János vagyok. Hozzá kellett szóljak. Egy ismerősömnél jártam, aki a múlt év végén, decemberben olyan érdekesen elindított, tehát ő is közmunkás, és egy tanfolyamra kötelezték, és megmutatta a tankönyveket. Csak hogy ön említette, hogy utána nézni. Tessék szívesen megnézni azokat, ilyen kompetenciát fejlesztő. Tudom, hogy a tévében is, én nem nézek tévét, lehet, hogy ez már mindenkinek lerágott csont, de én megnéztem azt a tankönyvet, és az több, mint megalázó. Az több, mint megalázó. Még a 4 általános végzett akárkinek, cigány, nem cigány, illetőnek is megalázó az a tankönyv. Osztom a véleményét. Igen. És erre van még, és erre Még mögötted. Kezdj csak. Konkriszavó Eszter vagyok. Szeretném megkérdezni önnek a véleményét a tervezett paksi beruházásról. Igen. Azt tudom önnek elmondani, 2010-es választási programunk is tartalmazta azt, hogy atomerőművel képzeljük el a
rövidesen lejáró üzemidejű paksi atomerőmű blokkoknak a kiváltását. Itt ugye azt kell tudni, hogy jelenleg egy ideiglenes hosszabbítási engedély van, egy üzemeltetési hosszabbítás a paksi atomerőmű blokkokra. Ez adja egyébként az ország áramtermelésének 40%-át. Tehát ha ez egyik pillanatról a másikra kiesik, el lehet képzelni, hogy most 28% az áramtermelésünknek már jelenleg is külföldről vásároljuk, nyilvánvaló, hogy egy óriási kapacitással pótolni kell, és éppen ezért mi azt mondjuk, hogy valóban szükség van atomerőmű bővítésre Magyarországon, mert egy környezetkímélő alternatívát kínál mondjuk egy fosszilis erőműhöz képest, viszont az is egy elfogadhatatlan dolog, ahogy mondjuk ezt Orbán Viktorék intézték, hogy kimennek, titokban megállapodnak, se a közvéleményt nem tájékoztatják, se a szakmai szervezetekkel nem folyik előzetes megbeszélés. Hadd mondjam el egyébként a Jobbik javaslatát ezzel kapcsolatban. Mi olyan szakmai javaslatot tettünk be, személy szerint én nyújtottam be ezt a határozati javaslatot az országgyűlésnek, amivel meg lehetne akadályozni azt, hogy az államadósság megnövekedjen, és az embereket lehetne az atomerőmű tulajdonosává tenni Magyarországon, a lakosságot magát. Ugyanis abba tessék belegondolni, hogy jelenleg a Magyar Nemzeti Bank adatai szerint 6000 milliárd forintja fekszik a lakosságnak bankbetétekben, tehát ekkora a megtakarítása. Valakinek persze mínusza van, mert semmilyen pénze, felhalmozott pénze nincs, de vannak olyanok, akiknek sok pénzük van bankbetétekben. Mi erre azt mondtuk, hogy az állam nyugati mintára hozzon létre egy olyan tőkealapot, ami képes egy termelő beruházás nagy tőkeigényét előteremteni, azaz tőkevédelmet adunk a befektetésnek, és hozamgaranciát nyújtunk mellé. Mert a banki hitelek kamatainál nem nehéz magasabb hozamot elérni egy termelőberuházásnál. Azt hiszem, hogy ebben szerintem mindannyian egyetérthetünk, és ebben az esetben például el lehetne azt kerülni, hogy a GDP 12-13%-ával megnőjön az államadósság. Mert abban a konstrukcióban, amit Orbánék választottak, megnő az államadósság ennyivel, mert törvényszerűen ki kell fizetnünk az erőmű árát, törvényszerűen megemelkedik ilyen módon az államadósság. Amit mi vázoltunk föl, annak pedig az lenne az előnye, hogy az állam nem adósodik el, a lakosság válik tulajdonosává egy termelő beruházásnak, és mi a legjobb dolog? Az, hogyha az emberek tulajdonosok tudnak lenni a saját hazájukban, hogyha nem az van, hogy kivásárolnak alulunk adott esetben szinte minden. Ennek egyébként én még azt a veszélyét is látom, ennek a megoldásnak, amit Orbánék választottak, hogy ugyanúgy, ahogy a magyar energetikai szektort egyszer szőröstű-bőröstül eladták már a szocialisták kormányzása alatt, ez később akár megismétlődhet, hogyha egy olyan kormány jön el Magyarországon, azt mondja, hogy hát óriási szükségünk van pénzre, adjunk paksot. És akkor mi történik? Ezt egyszerűen meg kellene akadályozni egy ilyen lépéssel. Köszönöm szépen. Tessék meg. István Zoltán vagyok. Azt szeretném megkérdezni, hogy mi az elképzelése és a javaslata a Jobbiknak a mezőgazdaság és a közbiztonsága. Ugyanis a következő. Én 86 éve a hátam mögött, hogy úgy mondjam, nagyon sok mindent átéltem és tapasztaltam. A horthy rendszerben például Magyarországon több mint 1,5 millió ember élt tanyákon. Ezek az emberek, akik ott éltek a tanyákon, nyugodtan lehajthatta a fejét, mert kérem szépen, a csendőrjárő az jár. Lóháton, kerékpáron és gyalog. Nem úgy, mint a mai rendőrség, hogy bejön a gépkocsiba, végig súly a végén és kész, ennyi az egész. Mit lát ez az ember? Semmit se. Az az ember, az a csendőr, az igen. Állomások voltak, ahol neki be kellett jelenteni, hogy ő igenis így járt, és a többi. Ez az egyik. A másik. A mezőgazdasággal kapcsolatban. Én visszaemlékszem, kérem szépen, abban az időben például ezek az emberek, akik 1,5 millió volt kint anyavilágban, egyszerű paraszt embereknek nevezték őket, ugye? Ellátta az egész országot élelemmel, és amikor kiütött a háború, kérem szépen, ellátta a német 2,5-3 milliós hadseregét is élelemmel. És itt volt a bukfenc, utána, ugye, amikor a második magyar hadsereg kikerült a frontra, akkor tulajdonképpen ők elvitték az élelmet, és ugye kevesen tudják, hogy azt az élelmet, amit elvittek, a német hadseregen keresztül élelmezték a második magyar hadsereget. Na most
Éppen olvastam a múltkor, ugye a számítógépes. Csak válaszolnék rá, elnézést, meg nem ugródjon el olyan, hogy nem haragszik. Tehát amit én el tudok önnek mondani, ott, ahol én lakom, ez egy Semő nevű település Pest megyében, ott akkor még mielőtt megtörtént volna a rendszerváltás, beszéltem az állatorvossal, 500-600 anyadisznót tartottak magáházaknál. Jelenleg ez a szám 27 darab. 27. Egész egyszerűen azért, mert jött az Európai Unió, elmagyarázták, hogy milyen rácspadló kell a disznónak, hogy nem ehet mostékot, mert az veszélyes hulladék, meg egy csomó ötültséget gyakorlatilag gyakorlatilag, és ilyen módon tönkretették a magyar mezőgazdaságot. Az is egy tanulságos eset egyébként, hogy én például már csak az ott élő emberek elmeséléséből tudom ezt, hogy ahol most jelenleg akác és nyárerdők vannak, ott virágzó gyümölcsösök voltak. Ott mindenki meg tudott a gyümölcstermelésből élni, az őrségtermelésből élni, és akkora volt a mezőgazdasági termelése ennek a kis térségnek is, hogy egy kis vasút kijárt oda, azért mert az emberek folyamatosan ezzel szállították be a terményeiket a városba. Ekkora volt a mezőgazdasági termelés. És én ezt mondom erre, hogy ugyanezt vissza lehet Magyarországon állítani, igény is van a jó minőségű magyar élelmiszerekre, csak most azt látom a környéken, hogy senkinek nincs munkája, éghokon vannak az emberek. Faluban van egy darab 1500 sertéstartó sertéstelep, ahol az elérhető pénz 80 000 forint nettó. Váltott műszakban, kemény, nehéz fizikai munkával. Tehát ez mondjuk nyilván nem az a jövőkép, amivel egy fiatal kiegyezhet. Most azt látom például, hogy azok a fiatalok, akik szakmát szereztek, tömegestül mennek el külföldre, mert nem létesül számukra munkahely. És bizony akkor, amikor mondjuk a munkahely teremtési támogatásokról kell dönteni, tessék belegondolni, ide jön egy nyugati gumigyár, kis pénzért foglalkoztatja Dunói-városban az embereket, Hankook névre hallgat, és abban nem nyugati, hanem keleti, hiszen dél-koreai gumigyárról van szó. 20 millió forint vissza nem térítendő támogatást kap a magyar államtól munkahelyenként. 20 millió forintot, és ezért 5 évre garantálja azt, hogy foglalkoztatja a munkaerőt. Most én azt mondom önöknek, ha a mi falunk kapna 20 vagy 40 millió forintot, tehát egy vagy két ilyen munkahelyteremtési támogatásra megfelelő összeget, és az önkormányzati földön föl lehetne állítani fóliasátrakat, hol állnánk már ehhez az állapothoz képest? Hány embernek lehetne ott állandó munkát adni, jó minőségű élelmiszert termelni, sokkal jobban előre tudna jutni a gazdaság. Tessék! Borsos Sándor vagy Püspökelen volt kettő gyors kérdésem. A devizahitelezéssel kapcsolatban felmerült az indokolatlan kamatemelésnek a ténye, viszont önök szerint valóban volt-e deviza a devizahitelek mögött? Ez az egy kérdés. A másik kérdés pedig az akácerdőkkel kapcsolatos, biztosan és Fűtés hallott róla, mit tervez az Unió. Ezzel kapcsolatban van-e valami megoldási lehetőség? Devizahitelezésnél egyet tudok önnek elmondani, akkor még a pénzügyi szervezetek állami felügyelete és a Magyar Nemzeti Bank külön intézmény volt, így képzelte el a Fidesz egyébként, és így külön-külön alkottak a kettőről együtt egy törvényt, aztán meggondolták magukat, hogy mégse jó ez így, de mondom még egyszer, hogy a saját törvényeiket írták felül, és összevonták a két intézményt. Amikor még a SZÁF az egy külön intézmény volt, megnéztük a hitelintézeti szektorra vonatkozó adatokat. Van euró, és van az úgynevezett egyéb deviza kategória. Az egyéb deviza kategóriában a lakosság elsősorban svájci frankban adósodott el. Ott azt lehetett látni, hogy 5. részben van a hitelek mögött ténylegesen devizafedezet. Mondom önnek a számokat. 1627 milliárd forint volt a deviza felvétel a bankszektor részéről, és 7617 milliárd forint volt a hitelkihelyezés. Tehát ha 5. részben van valami mögött devizafedezet, akkor vajon miért kérik el az árfolyam változásra hivatkozással a megemelkedett törlesztő részletet? Ez a legnagyobb átverések egyébként az országban, ami valaha is történt. És mi is volt a másik? Akácerdők, igen. Akácerdőkkel kapcsolatban pedig azt tudom önnek elmondani, hogy Magyarország egy óriási méhész exportőre a világnak, számos méhész emberrel az országot járom, nagyon sokkal találkozom, elmondják a újukat, bánatukat. Jelenleg azt zajlik, hogy gyakorlatilag az Európai Unió ki fogja szorítani a jelenlegi állás szerint a méhészeket ebből a jövedelemtermelő tevékenységből. Jelenleg ezt is megpróbálják megszüntetni. Én magam egyébként azzal, hogy az invazív növényfajnak, a nem őshonos növényfajnak minősülő akácnak a túlzott terjedését megakadályozunk, azzal egyetértek, de a megélhetés viszont nem lehet elvenni az emberektől. Tehát mondjuk azzal nem értenék egyet, hogy mondjuk a meglévő magyar őserdők
adott esetben tölgyesek, bükkösök helyett mondjuk akácot telepítsünk, mert ez káros lenne, ez meggyőződésem, viszont az, hogy a meglévő erdőket kiírtsuk, azért, mert az Európai Unió ezt így találta ki, adott esetben az energiaerdő fáit ilyen módon elveszítse az ország, a méhészek pedig ne tudjanak méhlegelőként működő erdőkbe adott esetben mély családokat telepíteni, ez természetesen egy olyan dolog, amivel nem értek egyet. Váradi Ferenc vagyok. Nagyon rövid kérdésem, hogy sem akarom húzni az idejét, nagyon sok kérdést feltétlenül nincs értelme. Két rövid kérdést tennék fel. Az egyik benne van az egyik anyagukban, hogy 50 000 munkahelyet akarnak teremteni bányák újranyitásával. Én nem szeretnék valami konkrétabbat tudni, mert én ezt nem tartom reális elgondolásnak. Ez olyan az, mint a Fidesz ígért, hogy majd az elszámoltatás ugye meglétesítik. Hát az is elmondta, szerintem ez is elfog. Ez az egyik kérdés, a másik pedig ugyanabban az anyagban benne van, hogy a politikusi bűnözőket, azokat duplán kell büntetni. Na most ez egy ilyen Lenini elv szerinti büntetési dolog, mert Lenin elvtárs is azt mondta annak idején, humorosan szólva, hogy a kommunistákat duplán kell büntetni, mert azok tudatosan tudják, hogy milyen bűnt követtek el, és hogy mennyire nem jó úton jártak másokkal szemben. Ez ugyanaz. Én nem hiszek ebbe. Politikust itt nem nagyon büntettek még meg. Egyet tudnak felmutatni a szuszlágot, a többit az tulajdonképpen elmarad. És velő is kijön. Köszönöm. Köszönöm szépen. Hát hadd mondjam önnek, az egy általános jogelv, hogy vannak olyan foglalkoztatási csoportok, amelyekbe tartozó embereket keményebben büntetnek, mint mondjuk egy sima polgár. Mondok önöknek egy példát, a rendőr fokozott büntetőjogi védelmet élvez, de adott esetben, ha egy cselekményt elkövet, őt is szigorúbban büntetik. Ez nem egy példa nélkül álló dolog, mindenhol így van a világon. Politikusoknak mi azért szánnánk magasabb büntetési tételt, hasonlóan, mint a rendőröknek, azért, mert azzal a közbizalommal visszaéltek, amit a tisztségükből fakad. Azért ruházzák fel az emberek adott esetben a rendőrt, az állami hivatalnokot, a politikust közbizalommal, azért élvez adott esetben fokozott büntetőjogi védelmet, vannak más lehetőségei, egyes esetekben előjogai másokkal szemben, mert ezzel fokozott büntetőjogi felelősség is társul. Tehát mi ezt kiterjesztenénk a politikusokra. Mondok önöknek egy példát, Hagyó Miklós esete olyan volt, hogy folyamatosan figyelte őt már gyakorlatilag a titkosszolgálat, hogy le akar-e vajon Izraelbe lépni még az új parlament alapuló-ülés előtt, azért, mert a szocialisták nem adták ki a mentelmi jogát, azt mondták, hogy nem. És gyakorlatilag attól lehetett tartani, hogyha távozik Izraelbe, Izrael senkit nem ad ki, akkor bottal üthetjük a nyomát, és nem lesz elszámoltatva. Tehát ezekre az esetekre mondom azt, hogy bizony, mi dupla büntetést adnánk azért is, hogy meglegyen a kellő elrettentő erő. A bányászat lehetőségeivel kapcsolatban. Hát az egy más kérdés, hogy a Fidesz hogyan hajtja végre az elszámoltatást, ezzel egyetértek önnel. A másik kérdés pedig a bányászatra vonatkozik. Itt ugye elsősorban arra tessék gondolni, hogy ahol például múltkor jártam fórumozni Gyöngyösön, jó néhány ember jött, hogy mi lesz a mátraljai erőművel, mi lesz Visottával, lesz-e kitermelése a lignitnek, mert ott van egy 1 milliárd tonnás magyar lignit vagyok. Mit csinál jelenleg az ország? Szenet Ukrajnából és Lengyelországból veszünk. Mit csinálunk? Az itt megkeresett forintjainkkal az ukrán és a lengyel bányászatot támogatjuk, mert nekünk ugyan van kitermelhető szénkészletünk, de nem termeljük ki, mert máshonnan vásároljuk meg. Tehát ezen a helyzetben bizony változtatni kell, és én azt látom, hogy fórumoztam, múlt hétvégén voltam például Dorogon, Oroszlányban, mindenhol nagyon élénkkel foglalkoztatta az embereket ez a probléma. Helyben bányamérnökök még vannak, még élnek, olyan emberek, akik adott esetben bányának tanulnak, tehát a magyar szakértelem az gyakorlatilag rendelkezésre áll, gyakorlott emberekből, miért is nem emelnek ki a saját ásványkincseinket. Hasonló egyébként a helyzet, ez most csak tényleg ilyen érintőlegesen makói földgázkészlettel kapcsolatban. Óriási mélységben van egyébként a földgázmező, ami Európa talán legnagyobbja, a jelenlegi becslések szerint akár a legnagyobbja is lehet Európának. Ott például az van, hogy jelenlegi technológiával nem vagy nagyon nehezen kitermelhető, viszont az egy érdekes dolog, hogy adott esetben az üzleti szféra nagyobb fantáziát látott egy ilyen stratégiailag fontos gázmező megszerzésében, mint maga a magyar állam. Orbánék ugyanis nem mondtak róla. Tessék vele gondolni. Arról beszélünk, hogy van egy nemzeti érdekeket kiérvényesítő
kormányunk, aki átengedi a makói gázmezőt a külföldi befektetőknek. És üzleti alapon megéri beruházni egy olyan gázmezőbe, ami majd egyszer gazdaságosan kitermelhető lesz, a magyar államnak pedig ezek szerint nem éri meg. Persze az is lehet, hogy másnak esetleg egy nagy üzletet hozott ez az egész, ezt nem tudhatom, de egyet látok kétségtelenül, hogy a nemzeti önérdeket hosszú távon is érvényesíteni kellene az országban. Ez egy tipikus példája volt annak, hogy ez sajnos elmaradt a mostani országlás alatt is. Megengedik, akkor én elmennék Baktalóránt házára, a kollégát azt fölhatalmazzuk akkor arra, hogy majd válaszoljuk minden kérdésre, ami esetleg felmerül. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelést.